jobban. Miskolci véremelő kés a kezembe, tudod magad, mert amúgy megszúrlak, tesókám. Így van, halottnak kell tudod, elalvás előtt is úgy el kell játszanod, hogy elalszol, mert akkor alszol el. Ma halottnak kell tettetni magunkat, de nem akarunk meghalni. Itt lesz velem Dogi Andi, itt lesz velem Imu, és megnézzük, hogy melyikünk a jobb vadász, és melyikünk tudja jobban álcázni, hogy halott. Szerinted hányszor találom meg Dogi Andit és nyírom ki? Hányszor találom meg Dogi Andit és nyírom ki? Írd meg a komment szekcióba, hogy szerinted melyikünk a jobb halott tettető. Sose gondoltam, hogy ezt fogom kérdezni. Hajrá! Mi baj van a lábammal? Így! Hát is felcsúszott egy kicsit, mindenkinek. Ma halottnak kell tettetnünk magunkat. Jó. Én ide Imre mellé befekszek így, arccal. Kubetűvel tudtok beesni pofára. De egyikültök sem Hunter? Nem tudom. Ja. Én lehet Hunter vagyok. Andrea vamos, és elmondtam neki, hogy én kinél fekszem. És érted, ő elsőnek megkapja, nem úgy van, hogy Zsédav mindig az imposztor? Ja, valaki kérdezte. De, és amúgy az volt a hang is. Üsszentek egyet most. Imut, te nyomod ezt, hogy 20 van? Nem. Nem is egyet tűszentettem, hazudtam. Jó, hogy így hangokat is ad a karakter. Valaki köhögött. És végtelen ölésed van? Andi, beszélj már. 14 ölésem van összesen. 14 Ott le jobb alul látod. Én felbontok egy tutti juice-t, ezt hallod, Andi? Ezt nem hallom. Helyes. Jött És azt a hallottad? hang. Voltam Egy szű, pedig. igen. A csávó szűzik és rohangál. Szű. 21, bro. Brót is elkaptam. 92-es a bro. Most már ketten vagytok. Szóval 92, hopp, egy mellé ment. Most már csak Új. Andi, 30 másodperc. 30 másodperc. Tik-tak, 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 tik-tok-tak. Itt innen hallottam egy szűt. Szű. A legfontosabb kérdés. A Akkor legfontosabb. minden gerét szurkálok. Mi? Tessék! Ezt klippeljétek. Andi, gyilkos. Mi? A végén elkaptál? Miskolci vagyok! Mit akarsz? Akkor hirtelen előjön a Miskolci. Én öltelek meg. Nem, lejárt az idő. Ja, én azt hittem. Feltűnik egy chat. Szóval, hogy nagyon-nagyon ritka, egyszer-kétszer késett. Azért, amikor megszületett Teo, emlékszem, hogy voltak késések, voltak. Ki lett a izé? Ti vagytok azok? Nem. Akkor te vagy az? Nem. De ott ketten szaladgálnak egyébként, Hol? őket meg tudnád És ölni. felém állt, elővette a kis késit. Nem mentél? Van egy széle, Gergő, nem mentél? Hú, ez nagyon fejlegesített. Már mindjárt megvehetném a baseball ütőt, de Andi miatt nem tudom. Acélból készült baseball ütővel bántalmaztam. És csak figyelj, Másokat... csettintek és... Ég! Meg te gonosz! Ég! De meg fogok halni! Ennyi, easy, lehoztam. Meghalt! Easy. Jaj, de jó. Úristen! Megimúl. Na. Jó immunemat, azt tudtuk, hogy nem. Ha így neki megyek, jó. Most egy csomó karakter... el? Aha. De amúgy egy csomó karakter van háta. Ez gyönyörű, Andi. Az póz! Úristen, Andi a személynél felakadt. Szerinted megtalál? Andi, ez egy nagyon... Hopp, eldölt. Nem volt Hopp, feltűnő. Ez miért sétál? A brazil girl, annak mi baja van? Na várjál. Hát csalik. Hol vagy Medjeni? Jó, nem. Na, őt bezzeg nem gyújtott Nem, fel. őt nem gyújtom fel. Medjeni... De erre itt nem gyanakszik, az igazira. Aki arccal volt a hálónak. Nézd meg, engem akar. Neki Én fog állni. köhögtem? Én nem köhögtem. Jó, Köhögést. És az a Gergő, az te imukat vagy, aki a vágja. fejjel lefelé áll? nem. Nem, van fejjel lefelé, Gergő. Most én jövök. Csalik. Most érted jön? Jaj. Ne! Remélem lejár az idő. Ne, jön! Úristen! Úristen! Ez egy gyilkos. Medjeni az nagyon durva volt. Soha nem akarok vele találkozni. Bocs, Medjeni, ha kedves Még néző egy vagy. ember. Lehet már találkoztál vele. Elég volt nekem, Most köszönöm. mi történik? Bagos szarból. Köszi srácok, hogy itt voltatok. Reméljük, jól éreztétek magatokat. Köszönjük. Tutti csúsz, szevasztok.